A Berdió Filmfesztivál záróakordjaként Harcsa Veronika lépett föl a Toldi moziban, ahol előadta azokat a dalait, amelyek a legutolsó filmben is szerepeltek a fesztiválon. Japán a kezdetektől fogva az egyik legjelentősebb területe a zenei sikereidnek. Mi lehet az oka, hogy éppen a japán közönség ilyen kiemelkedően fogékony a zenédre? Az az igazság, hogy a japán közönség a leginkább azt a lemezemet szerette, amelyiken jazz standardeket dolgoztam föl, és popdalokat, vagyis amelyik a legtradicionálisabb volt, és aztán ahogy elkezdtem saját dalokat írni, ahogy elkezdtem egyre kísérletibb dolgokba belemenni, ugyannál kevésbé volt számukra érdekes, tehát valószínűleg még népszerűbb maradhattam volna Japánban, hogyha jazz standardekkel és tradicionális jazzzel megyünk tovább. De inkább a kísérleti vonal, mint ugye a mostani koncert is mutatja. Igen, mai este egy különleges projekt volt. Kassák Lajosnak a verseit játszottuk elsősorban, illetve becsempésztünk a műsorba egy-egy Tandori Dezső és Sziveri János verset is. Ez a projekt nem is az én nevem alatt fut csak, hanem az a neve az úgymond zenekarnak, hogy Harcsa Keszég Márkos Benkő Pándi, és ez a résztvevőknek a vezetékneveit takarja. Keszég László színművész, a projekt tagja Márkos Albert, a fő zeneszerző, a legtöbb dalt ebben ő írta, Benkő Robert nagybőgőzik, és Pándi Balázs dobol, és ez az ötös, így öten már három költővel foglalkoztunk, ahogy említettem, Kassák mellett Tandorival és Sziverivel is, és az a célunk, hogy megtaláljuk azt a fajta szabad zenei kifejezésmódot, ami és egyben poetikus kifejezésmódot, ami passzol ezekhez a versekhez. Nekem személyes kedvencem tőled a Too Early című dalod. Mi ihlette ezt a dallamot és a szöveget, és hogy jött ez a dal? Hát elhagyott valaki. Voltam kb. 23 éves. És szerelmi bánatom volt, ez is lett. Nagyon régen volt, az, az igazság. Ahhoz képest egy ilyen könnyedebb dallam, olyan fülbemászó dallam, tehát érdekes, hogy pont egy ilyen csalódásból fakad egy ilyen kellemes dal. Budapest mellett Berlinben, Londonban és Brüsszelben is élsz vagy éltél bizonyos életszakaszodban. Melyik város milyen élettér számodra művészként és magánemberként? Budapest mindig kiemelkedő lesz az életemben, és mindig itt fogom a leginkább otthon érezni magam. Brüsszelben jártam a mesterképzésre 2012 és 2014 között a Brüsszeli Királyi Konzervatóriumba, ami az első nyugat-európai város volt, ahol éltem. És óriási élmény volt, nagyon nagy hatást tett rám, és azóta is nagyon jó viszonyt ápolok a belga jazz szcénával. Gyémánt Bálinttal is a legutóbbi lemezünket kvártetben rögzítettük két belga zenésszel, de belga zenekarokhoz is megyek ki egyedüli magyarként énekelni rendszeresen. Emellett Berlin is nagyon fontos, illetve Németország is nagyon fontos, jelenleg is német kiadóval, német koncertügynökséggel dolgozunk együtt, és valóban elsősorban a férjem munkája miatt egy darabig Londonban is éltem. Milyen a belga zenei szcéna, és mennyiben különbözik mondjuk akár a magyartól, akár a némettől? A belga zenei szcéna nagyon izgalmas és nagyon nyitott. Egy kicsit mások a hatásaik, mint nekünk. Ez történelmi időkre, történelmi okokra és a gyarmati időkre nyúlik vissza, ugyanis nagyon erős a kapcsolatok Afrikával, és ez a kultúrában is rendkívül erősen megjelenik. A belga zenészek számára teljesen nyilvánvaló az, hogy a karrierük egy pontján eljutnak Afrikába zenélni, és kulturális eszmecserét folytatni az ottani afrikai zenészekkel, és ez nagyon-nagyon erősen érződik. Szerintem ez egy hasonló hatás, mint ami nálunk a Balkán hatás a zenében. Mennyiben hasonlít és különbözik a budapesti és a brüsszeli zeneakadémia a tapasztalataid alapján, akár oktatásmódszertanban, akár a jazz
tartalmában, hogy esetleg kísérleti jazzzel, akár az egyik, akár a másik foglalkozik inkább? Eléggé jelen van a kísérleti jazz Nyugat-Európában is, azon belül a brüsszeli oktatásban is. Illetve még nagy különbség az, hogy ugye mindenki nyugat felé tekint, és Magyarországról nézve az is nagy szó, hogyha egy tanár mondjuk Németországban, vagy Belgiumban, vagy valahol Nyugat-Európában, mondjuk Franciaországban élt, vagy dolgozott, vagy netán csak koncertezett. A belgáknál ugyanez Amerikát jelenti, tehát hogy ott nagyon sok olyan tanár van, aki New Yorkban élt, vagy dolgozott, vagy koncertezett. Most a Toldi moziban vagyunk, ahol a Verzió Filmfesztivál záróakkordjaként adtad elő Kassák megzenésítéseket, amelyek a fesztivál zárófilmjének a Magunk módjára üvölteni című Kassák portréfilmnek a zenei anyagát is adták. Mi ihlette meg ezt a Kassák lemezt, ami egyébként jóval korábbi, mint a film, tehát vélhetően az alapján érkezhetett a megkeresés, hogy a film zenére, és nem csak simán filmzeneként, hanem a film aktív szereplőiként is adtátok elő a műveket. Mi ihlette ezt a lemezt, egyáltalán hogy került össze ez a projektzenekar, és utána hogy érkezett a megkeresés a mostani filmhez? Így van, 2013-ban rögzítettük ezt a lemezt, és aztán 2014-ben jelent meg, hogyha jól emlékszem. Ez a brüsszeli tanulmányaimnak volt az egyértelmű következménye, mert Brüsszelben volt szabad improvizáció órám, ami gyakorlatilag szabad zenélés, szabad improvizációt, szabad jazzt jelent, de tényleg a legkötöttségektől leginkább mentes formában. És ez akkora élmény volt, és annyira új volt nekem ahhoz képest, amennyire kötött zenei közegekben előtte mozogtam, hogy mindenképpen szerettem volna egy anyagot ilyen szabad zenei közegben és partnerekkel készíteni. Ráadásul előtte vettük föl az akkori Kvártettemmel a Lámpafény című lemezt, amit 20. századi magyar költők verseit dolgoztuk föl, és ennek az albumnak a készítése során Kassák Lajos volt a legnagyobb meglepetés számomra, és a legmelbevágóbb alkotó, és ráhatároztam, hogy szeretnék valamit kezdeni a verseivel. És így hívtam föl Pándi Balást, aki régi barátom, és tudtam, hogy az ő zenei hozzáállása maximálisan passzolni fog ezekhez a versekhez, illetve Márkos Albertet, és aztán ők mind a ketten ajánlottak egy-egy alkotót még. Balázs ajánlotta Benkő Robit Nagybőgőn, és a Berci pedig Keszég Lászlót, aki színművész, de van neki is zenei múltja, és azonnal bele tudott helyezkedni ebbe a feladatba színészként is. És a filmes megkeresés hogy érkezett a Kassák lemezetek alapján, hogy kerestek meg titeket? A rendező keresett meg minket, Dél Ázia, aki gondolom, hogy ismerte a Kassák projektünket, vagy hallott róla valahonnan, és ő vette fel velünk a kapcsolatot. Miben látod Kassák művészetének a jelentőségét napjainkban? Számomra az avantgárd nem évül el. Én az avantgárdot egy olyan korszaknak tartom, ami a mai napig ugyanúgy érvényes, és ugyanúgy tudom vonatkoztatni a mai világunknak a történéseire. Nagyon aktuálisnak érzem a versek lelkületét, még ha nem is minden egyes szót, de az attitűdöt mindenképpen. Hogyan teltek az élő koncertezésre lehetetlenítő covidos határzáras időszakok? Ami akár két lakiként még külön egy csavar is lehetett, hogy lehetett a különböző lakhelyeit között ingázni. Szerencsére a Covid alatt már Budapesten éltem, pont a Covid előtt költöztünk vissza, úgyhogy legalább ingáznom nem kellett. Próbáltunk aktívak maradni, vettünk fel lemezt 2020-ban, rengeteg videóklipet készítettünk, illetve élőzenés anyagokat, amikor lehetett, azért, hogy tartsuk a kapcsolatot a közönséggel, és hogy ne veszítsük el egymást. Október elején lettél 40 éves, és ekkor jelent meg az About Time című lemezed. Mit jelent számodra a kerek évforduló, és mik a tervek a következő évtizedekre? Mondhatom, hogy hagyomány az, hogy a kerek évfordulókat azzal ünneplem, hogy beiratkozom egy
oktatási intézménybe is elkezdek tanulni, mint hogyha ezzel akarnám magamat fiatalon tartani, de én nagyon hiszek az úgynevezett lifelong learningben, tehát az élet végezetéig tartó tanulásban. És most is így tettem, a 40. születésnapomon Pécsett voltam, ahol beiratkoztam a művészeti karon, a Pécsi Egyetemen a zeneterápia szakra, ami egy 2 éves posztgraduális képzés. És valahol a 40-et valahogy így próbálom megfogni, hogy ez egy lehetőség, hogy amin annyit kellett dolgoznom a 30-as éveimen, hogy bebetonozzam magam a kulturális szférába, és hogy ami sikerült, mert letegyek dolgokat az asztalra. Eddig legismertebb magyar jazz énekes vagy szerte a világban, tehát ez sikerrel járt ez a munka. Hál' Istennek tényleg nagyon sok helyre eljutottam a 30-as éveim alatt, és a külföldi kapcsolatfelvétel az egyértelműen a 30-as éveimhez kötődik, és a külföldi kiadóval való együttműködés, a koncertügynökséggel való együttműködés, ez mind a 30-as éveim alatt jött létre, és most már 40 évesen nem vagyok az alkat, aki hátra szokott dőlni, de mondhatom azt, hogy ez most már megvan, és most felfedezhetek egy új területet, ami még érdekel. És lemezek terén is vannak új ötletek, vagy inkább a terápia felé akarsz mozdulni, hogy a zene terápiás lehetőségeit kutatni tudósként, vagy pedig aktív terapeutaként akarsz dolgozni a jövőben? Sokkal inkább aktívan képzelem ezt el, még nem tudom, hogy hol, mikor és milyen formában, de a Művészetek Völgye beli interaktív énekes workshopok indítottak el ebbe az irányba, tehát mindenképpen aktív foglalkozásokat szeretnék majd tartani, de természetesen lemezfronton is vannak tervek. Gyémánt Bálinttal most jelent meg, most mutatjuk be egy héten belül a Művészetek Palotájában az About Time című lemezt, de például a Debussy projektemmel, Razvajai van Anasztázia Hárpással és Fenyvesi Márton sound designerrel dolgozunk most éppen egy új Debussy, Claude Debussy után egy új klasszikus szerzőn, akit még nem fogok elszpoilerezni, de az a szál is megy tovább.